Ebben a részben az M-Sonic 950 terápiás ultrahangkészüléket mutatom be. Ezt a készüléket személyes használatra tervezték, nem pedig folyamatos rendelői működésre. A javasolt használati ideje maximum 30-40 perc, azaz otthoni kezelésekre kiváló, nem pedig folyamatos használatra. 1 MHz-es ultrahangsugarat bocsát ki. Amikor ultrahangkészüléket választasz, a frekvencia nagyon fontos, hiszen ez határozza meg, hogy mire való az eszköz. Terápiás célra 1 és 3 MHz-es ultrahangfrekvenciák alkalmasak, azonban eltérő mélységben képesek bejutni a testedbe. A 3 MHz-es sugár csak a felszíntől 1-2 cm-re jut be a testbe, az 1 MHz-es ezzel szemben 8-10 cm-re is. Ebből következik, hogy a 3 MHz-es nem jó a mélyben levő ízületek kezelésére, kiváló viszont a bőrre, hiszen az energiája teljes egészében a bőr rétegeiben hasznosul. Az 1 MHz-es ultrahang 10 cm-re hatol be a testedbe, azaz a bőrben csak az energia csekély része marad, ezért az ízületek, szalagok és izmok kezelésére kiváló. Azok a cégek, akik 1 MHz-es ultrahangot akarnak rácsózni arckezelésre, át akarnak vágni. Gondold végig. Az arcodon a bőr és a rétegei legfeljebb 1-2 cm vastagok. Az 1 MHz-es sugár átrongyol rajta, és az arc csontodba ütközik. Ezt bombázza az energiával, ami akár károsíthatja is a csonthártyát. Eközben a bőrben minimális a hatás. Tehát az arcodra 3 MHz-es készüléket használj, az ízületeidre pedig 1 MHz-est. De térjünk vissza az M-Sonic 950 készülékhez, ami tehát 1 MHz-es, és ezért az izomfájdalmak, szalagsérülések, ízületi gyulladások, ínmerevség és íngyulladás a legfőbb felhasználási területe. A készülék egy hardshell hordtáskában érkezik. Mellette hálózati adaptert és egy tubus ultrahang gélt találsz. Azonnal minden további kiegészítő nélkül használni tudod. Nagyjából fél perc szükséges az induláshoz. Először a hálózati adaptert csatlakoztasd a készülékhez, utána az áramforráshoz. A készüléken levő on-off gombot csúsztasd az on, azaz bekapcsolt állásba. A LED jelzőfények felváltva villogni kezdenek. Az ultrahangsugár intenzitását a mód feliratú gomb ismételt megnyomásával állíthatod. 3 fokozatot választhatsz, amelyet az L, M és H betűk jeleznek, angolul low, middle, high, azaz alacsony, közepes és magas intenzitás. Alacsony állásban a modulációs ciklusidő 5%, közepesnél 50%, a magasnál 100%. Tehát magas módban az ultrahangsugár folyamatos, míg alacsony és közepes intenzitás esetén pulzáló. Általában igaz, hogy a pulzáló mód az akut, friss panaszok kezelésére való, míg a folyamatos, magas energiakibocsátású pedig a krónikus régiekre. A következő lépés a kezelési idő beállítása. Ehhez nyomd meg ismételten a time, azaz időgombot. 5-10 vagy 15 perc állítható, amit a kijelző mutat. Amint az időt beállítottad, a készülék elkezdi az ultrahang leadását. A kezelést kényelmes testhelyzetben csináld, és mivel az ultrahang a ruhán nem jut át, így tedd szabaddá a fájdalmas területet. Tegyél a bőrre kávéskanálnyi ultrahanggélt. A gél kötelező, ez biztosítja azt, hogy a fejből az ultrahang átjusson a bőrödre. Gél nélkül a kezelés nem hatásos, vagy lényegesen enyhébb, mint géllel. A készülék érzékeli, ha az érintkezés nem megfelelő. Ha nem használsz elég gélt, az ultrahang kibocsátás megszakad, és az idő kijelző villogni kezd. Ha ilyet tapasztalsz, adj több gélt a bőrre.
Figyelem! A vazelin és egyéb gyógyhatású krémek szigetelnek, azaz nem engedik át az ultrahangot. Krémekkel nem helyettesítheted az ultrahangélt. Ha egy krém hatását akarod javítani, akkor kent fel a bőrre, dörzsöld be. Várj pár percet, hogy beivódjon. Ezután tegyél rá gélt, és így kezelj. A kezelőfejet tedd rá a gélezett bőrre, és lassú, körkörös mozdulatokkal kezd el mozgatni. Egyszerre maximum akkora területet kezelj, ami kb. 4,5-5-ször nagyobb, mint a kezelőfej. Ha a panaszos terület ennél nagyobb, akkor több lépésben csempézve kezelj. Először az egyik részen, majd a másikon. Ha egyszerre akarsz kezelni egy túl nagy területet, akkor egyetlen pontra sem juttatsz elég energiát ahhoz, hogy a gyógyhatás is kialakuljon. Ha viszont percekig egyetlen pontra tartod a fejet, akkor azzal károsíthatod a szöveteidet, elsősorban a csonthártyát, mert a csont és az inak érzékenyek a túlkezelésre. A készülék túlmelegedés védelemmel is rendelkezik, ami megóv attól, hogy hosszabb használat során a túlmelegedő kezelőfej esetleg kellemetlenül meleggé váljon. Ha a fej 42 Celsius fok fölé melegszik, az ultrahang kibocsátás leáll, csak 40 fok alatt indul el ismét. Ennyit érdemes tudnod a készülékről. Most persze azt kérdezed, hogy oké, de hogyan kezeljem X vagy Y betegségem? Ezt a kezelőorvosodnak kellene megmondania. Több dologtól függ, hogy milyen frekvenciát, milyen intenzitással, milyen ciklusidővel és hány percig kell alkalmaznod. Függ a kezelendő betegségtől, attól, hogy friss vagy régi a panasz, hogy milyen mélyen van a testedben. Lehet, hogy valamely egyéb betegséget kizárja a használatot, vagy mérlegelni kell az alkalmazást. Már sokszor elmondtam, hogy az otthoni orvostechnikai eszköz az orvosi terápia része. A gyógyszerek és egyéb kezelések mellett azokkal együtt alkalmazható. Arra találták ki, hogy kiváltsa a rendelői kórházi kezelést. Hogy egy tartós állapot kezelése miatt ne kelljen naponta a távoli rendelőbe, kórházba bumliznod egy 10-15 perces kezelés miatt. A mai korszerű készülékekkel megfelelő felvilágosítást megkapva, te magad az otthonod kényelmében és ugyanolyan hatékonysággal el tudod végezni a kezelést. Na, ezért az orvosi eszközt a kezelőorvosnak kellene javasolnia, és a kezelést is neki kellene irányítania. Ha nem kapsz kezelési tervet, hát nos, akkor tanulmányoz alaposan az általános irányelveket, a használati útmutatót és a javasoltak alapján használd az eszközt. Blogomban a www.élethosszig.hu oldalon hasznos információkat találsz ebben a vonatkozásban. Használd a kereső funkciót. Írd be például ultrahang. Több cikket is kapsz majd, amelyekből tájékozódhatsz az ellenjavallatokról, kockázatokról, az alkalmazás általános módjáról, és további információkat is találhatsz. Tehetsz fel kérdést, és eljöhetsz személyes tanácsadásra is.